Sziasztok, én Kőházi Csaba, ingatlan befektető vagyok. Ennek a videónak a címe: emelj az ingatlanod bérleti díján. Én írtam az ingatlanos álmok könyveket. Bármelyik könyvben felmutatásával nem sokára találkozunk az élő előadásomban szombaton, úgyhogy gyere, várlak. Szeretettel, augusztus 28-án. Itt alattam iratkozzál fel, add meg a neved, e-mail címed, és az alapján természetesen részt tudsz venni az előadáson. A bejáratnál a könyvet felmutatod, nem tudsz a helyszínen könyvet venni, jó? Tehát, hogy felmutatod és bejössz, jó? Tehát ennyire vagyok hitelesítve, és nem dolgozni akarok, hanem csak pörgetni az egész napot. Ugye, hogy mondjam nektek, tehát, hogy amilyen világ elé most nézünk, hogy minek hívek, tehát inflációs dolgok jönnek, tehát minimálbéremelés, tehát itt az infláció vélhetően emelkedni fog, emiatt neked szerintem kötelező emelni a bérleti díjon. És megint találkoztam ezzel az ismerősömmel, aki mondta, hogy hú, a bérlőim most ide mennek nyaralni, most kimennek Horvátországba, hú, milyen szuper, mondta nekik, emelj a bérleti díjon. És ilyenkor, ha ők ennyi helyre mennek nyaralni, mert tényleg rendesen nyaralnak, tehát le a kalappal előttük, én nem irigylem tőlük, csak ha figyelsz a bérlőidre, akár csak a Facebookon nézed a posztokat, hogy itt vagyok, ott vagyok, ez mindenki posztol, mondjuk én nem, de általában az emberek zöme posztol, itt vagyok, ott vagyok, most a sziklán állok, a tengerparton állok, a jégmezőkön állok, tök mindegy. Miért jó ez neked? Mert oda megyek, hogy figyelj barátom, akkor holnaptól, vagy hát nem holnap, a 30 nap múlva, akkor ennyi lesz a bérleti díj. Nem tudja elsütni azt a poént, hogy hú, nekem ilyen nehéz, nincsen pénzem, nem fizetnek a vevők, nem mutatom neki a képeket. Figyelj, a posztjaid szerint 18-szor nyaraltál egy hét alatt, hát akkor ezt hogy csináltad? Nincs pénzed. Akkor gondolom, akkor költözöm, mert nem tudod fizetni a mostani bérleti díjat sem, úgyhogy kár, hogy elválunk. Igaz? Tehát ezt a méregfogat ki tudod húzni. És javaslom neked, hogy húzd is ki, kicsit nézd meg a bérlőidet, mert valóban tényleg, komolyan mondom, posztolnak, nagyon lelkesek, tök jó. Viszont ezt tudd, hogy emelned kell a bérleti díjon, nem lesz más megoldás, ugyanis olyan szinten mehetnek el, és mennek is egyébként most majd fölfelé a bérleti díjak. Én azt várom egyébként, hogy a ingatlan árak, mint olyan, az elindul majd lefelé, és most inkább az előadáson beszélek róla, hogy szerintem hol lesz a vége, de viszont az árérték arány most egy picit helyre fog zökkenni, tehát elkezd helyre zökkenni, mert a bérleti díjak viszont emelkedni fognak. Azban viszont én biztos vagyok, és most ismét érdemes lesz valamilyen szinten nem most ingatlanba fektetni, de akinek most van ingatlana, az viszont most úgy mond, és tud ezzel élni, ha más nem eljön az előadásomra és megtanulja, de akkor igenis, ha emel a bérleti díjon, egy egész jó hatásfokú megtérülést fogsz elérni, és ténylegesen, de emelj a bérleti díjon, ez fontos, jó? Tehát emelj, ne felejtsd el, és menj oda bátran. Először, amit mondtam, igenis tájékozódj, mit csináltak a bérlők, stb., és nézd meg, hogy azt a méreg fogad, hogy de hát nincs pénzem, meg jaj, milyen nehéz, meg ez se jön, meg az se, hogyan tudod kihúzni. És a sok esetben a Facebook posztokkal ki tudod húzni. Jó? Ezt a legkomolyabban mondom. Egy icipici időt szánsz rá, akkor gyerekek, ez nem lesz probléma a díjemelés, de mindenképpen nem hely. Jó? Úgyhogy megmutatom, hogy kattintasz, itt alattam, feliratkozz az előadásra, felmutatod a könyvemet, és már ott is teszel. Szia!